Na, szevasztok értelmesnek, és mai videóban folytatjuk a forestet. Már megígértem, hogy házépítés után egy kicsikét elmegyünk kalandozni, na, kezdjünk bele. Hát igen, megígértem, hogy mindig itt egy hulla. Levegőjük, rohadt köcsök. Úgyis már kell izéhez, bábúhoz, bábhoz. Megígértem, hogy kicsikét szétnézzünk, hogy mi folyik a játéknak a másik oldalán, azaz milyen Jézus Isten. Jézus anyám most. Mik ezek a hangok amúgy? Engem érdekeljenek, hogy mik ezek a hangok amúgy, mert ilyen érdekes, fura hangok van. Tehát valami új lény is van a játék, vagy mi? Wow, szivar van! Tábor is van. És egy rohadt nagy horog, vagy mi ennek a neve, horgony. Oh, and the walking, ilyen véres ágy, meg ilyenek. Ez valami izé ember növelte túl. Azért most... Itt egy cápadik! Meg lehet ölni? Nem hiszem... Ja, itt egy partolt egy cápa. De ha meg lehet, akkor majd leírjátok, amis azért reméljük, azért kérem, hogy írjátok már, hogy meg lehet ölni. Az meg ott mi? Jézus anyám, Jézus anyja. Az meg mi az, hogy jó? Ja, az egy fa. Ez mi itt? Ez micsoda? Ezt ki lehet vágni? Nem lehet. Itt a bölcsek fája. Érdekes. Azért akarok a játék, de az is ott micsoda. Tele van az egész ilyen érdekes dolgok, például ilyen... Ez mi az ott? Egy hajó. Az jó. És itt egy nagy fa. Na jó, nagy törzs van, aztán nem biztos nem lehet kivágni. Nincs mögötte valami? Nincs. Jó, hát kajával jó vagyunk, csak most a páncélmat elcseszték este, mert ezek a rohadékok, mert tudok milyen sok ideit megvárni azt, hogy reggel legyen, hát sok. Akkor megnézzük azt a hajót, csak ne ütődjek meg, az a lényeg. Na, lecsúszunk a Fry Cry-ba. Még itt lehetne lecsúszni. Ó, baszki, nem így kellett volna jönni. Inkább nem ölöm meg magam, köszönöm. Ennyi, már te szerencsétlen. Ez hülye. Ez olyan érdekesen tud úgy menni. Én inkább azon maradok, hogy inkább lesétálok. Azt. Köszönöm, nem akarom magamat megületni. Még az kellje, hogy újra kelljen az egészet sétálni. Inkább akkor mérek. Vagy biztos nincsen sok érték a hajó. Talán hulla vagy valami, de annál több minden biztos nincs azon a rohadt hajó. Az a kék, az a víz hiány, csak ugyebár kiább viszont meg azt az energiaszart, mondjuk az energiát tölti fel, de hülyök. Ó, táskák! Ezt mindenfele repültek táskák, úgy imádom, mindenfele vannak, és az a víz benne, hogy újra rak bele cuccokat. Még egy ilyen köcsög. Még hát öröm amúgy kinyírni szerintem mindenkinek jó. Még. Na, ők is kifosztották. Valaki jó megjárta, úgy látszik, meg kinyírta valamit. Ja. Még most azon gondolkozok most már régóta, hogy mi lenne, ha maradna ez a ház itt, csak átkötözök vele a hegyekbe. Nem tudom, hogy kíváncsi lennék, hogy ott hogy milyenek a lények, meg ilyenek, hogy ott lehet, hogy élnek újfajta szörnyek is. Mivel eddig mi csak ezekkel találkoztunk. Ja, most, na ott van valaki. Anyádat, itt egy nő. Hogy a hajót akartam megnézni, csak éve eltelt a figyelmet az a sok köcsög. Érdekes, van férfiben, nőben is, meg eddig találkoztam ilyen izével azzal a... Hogy hívják azt a főnök, akinek ilyen koponyák vannak a fején, azok nem is tudom mik lehetnek. Nem úszik ez gyorsabban? Ó, Isten, ez tempósabb, meg biztos. Ja. Hát igen, ez a hajó elég messzi van, de nem baj ez. Hát azért a pály nem arról szól, csak hogy milyennek a neve,
repülőroncs, meg ilyenek, vagy itt hajók is vannak, meg ilyen elhagyatott táborok. Olyan, vannak cápák is a játékban. Na, ne cseszélj fel. És konyha csak szivasz, hogy van cápa. Úgy látszik, hogy van. Baszki? Akkor építenünk egy tutajt. Előbb ez olyan rohadt lassan úszik ez az ember. Ott is van egy cápa, kettő, három cápa hút hulla. De miért se ennyire az ízi állatokat? Mondjuk oké, okay, hogy mi van ott a ízott. Teknős, te teknős. Nem tudom miért se ennyire ezeket a rohadékokat, de nagyon írt valami. Valaki nagyon írt őket. Na, mellített. Úgy látszik, hogy hajózni nem megyünk mostat. Akkor azt hagyjuk majd második valaminek. Hát egy leszorok. Hát... Azért nem mondom azt, hogy nagyon sok minden van a pálya szélén azért. Hát ilyen hajókon, meg ilyeneken kívül semmi sincs itt. Ezeket azért ölöm meg, mert bár mindig az megeszik a saját társukat is, ezek a rohadékok, csak azért inkább megölöm őket, hogy fel ne élesszék valami az utca. Még bármivel fel lehetne őket éleszteni. Azért mondjuk a pály szélén, mert kívül lehet, hogy belsőn tele vannak ilyen törzsizékkel. Még lehet a pály szélén vannak ilyen elhagyított kincsek, meg ilyen hülyeségek. Még a rádióban nem jöttem rá, mire jó amúgy. Kb. Nem is lehet, hogy senkit se felhívja, csak bittyog meg sziszeg. Ó. Nagyon fura amúgy elhagyni a házamat. Még egyszer elvittek ma legelején a játékban, akkor is elég messzire, de... Ezeket nem lehet összeszed? Nem. Még nem. Anyád lesz tőfem. Isten, ez olyan beszélje ez a gyerek. Úristen. Úristen, ez felnőtte, vagy nem tudom ki ez, de... Érdekes. Egy fajzat. Ja. Ez érték, ez milliárs, mert van a sztoria is, meg mindenre van neki. Na, megint jó a hang. Egyébként megyek be fel, nagyobb a szaggot, nagyon jó. Mondjuk ez egy játék, amit szó szinte elbír a gép, az, ez tök fura, úgyhogy... Akkor rendőr legcsatítani be a játék, hogy megint eslődik, mert kb. Alig csináltam valamit, ezt már vestődik, ne mondjad ma. Kb. Alig csináltam valamit. Csak én tényleg meg akarok titeket fosztani az éjszakát, olyan sötét van, nem hogy még videóban hogy látni. Most bírtam volna menni a játék szélén, ott víz van. De jó, hogy tud úszni a karakter, nem mint a Red Dead Redemption-be. Az a folyatékos csávú. Nem látok semmit. Házom ott van, azt annyit látok, azt sem. Na, ott egy tábor, beszarok. Vagy mi ez? Ez nem csak egy szikla. Ez csak egy nagy szikla. Na, ó, te fiú, mit találtam? Nézzétek, mit találtam. Egy rohadt nagy... Mi ez? Egy rohadt nagy bázist. Jézus Isten, mi ez nagy... Úristen. Ez a főtős helyük? Ezek meg mik? Mik? Az ő cuccok. Ezek a... kötegszarok. Mik ezek? Ez konkrét volt. De ugatott. Hát azért szedem össze, hogy ebben ezekből lehet csinálni majd kötetet, azt hiszem. Hát én ezt nem hiszem. Csak ennyi lényítik. Mi ez itt ennek? Szitekötő. Wow. Hát
úgy látszik, hogy nincsenek itthon, nem is akarok annyira most küszködni ott, mert még egy távol... De mennyien vannak ezek? Mert pont bejöttem a méz és vödörnek a közepébe. Kitű lehet, hogy pont itt van valaki, azt mondják, nincs. Hát jó, úgy látszik, hogy nincsen sok mindenki most sehol se. Ennyi már, de most mit talál meg ez a hülye gyerek? Az így eljön mindentől megálló, hogy imádom. De fiú most vagy. Nem tudom, hogy se. Amúgy nem tudom, majd át lehet menni a túlsó szigetre. Nagyon féltékes ez a karakter. Nem, ez, ennyitől hogy halmozhatnak? Hogy üti meg magát? Hát ennyitől. Még én is túl, nem, hogy ez a, nem bén ez a karakter. Mindent meghull. Ő meg nem haltámad, idióta. Na megint mi ez itt? Még egy tábor? Nem, ez már olyan... Ja, most tudunk átmenni a túlsó szigetre? Ez a szerencsétlen milyen megpusztul, mert... Jaj... Jó, hát az a jó, hogy már... Hát jó, oké, jók vagyunk. Jó, hogy volt nálam csokis. Csoki. Csak tényleg ez a futásra sokkal jobban járok, tudom, hogy ez jobban fárassza a karaktert. Csak az a baj, hogy... Maga a karakter, az meg rohadt lassú. Hát nem tudom. Mi volt ez? Ja. Előfordult, hogy ebben a játékban ez a legrégebbi vejétben nincsenek is még ilyen új fajta szörnyek, mert mondom, amilyen sok fajta szörny indítik ebben a játékban. Beszartok, hát olyan sok minden fajta van. Láttam én már videókat, hogy ilyen hatlábú szörny, meg ilyen kezek jönnek ki a testéből, azért elég érdekes lények vannak. Játékban. Hát nem tudom, repülnek az óra már van. Amíg beestül elég minél előbb, hogy nincs lássak semmit. Addig felkacsom a lámpát már amúgy biztonsra kedvéért, mert nem tudja, hogy ebbe fog esledni. Úristen, itt leesnék. És hol vagyok amúgy most? Ami nagyon nagy a sziget, ugyebár csak az a baj, hogy ott is van egy rohadt nagy hegy például, mert ahol én voltam, ugyebár ott csak kb. Erdők voltak, meg ilyesmi. Ma úgy van ilyen hegyek is vannak a játékban, meg... Mik azoknak a nevük már? Hát ez most kicsit hosszabb videó lesz, mert most kalandozunk, azt csak büszkedök én most. Én hosszabban már, sem. Nem akarom, hogy lemaradjatok ilyen jó dolgokra, mert itt letalálok egy barlangot, amiben tele van ilyen... Nem is tudom, milyen szörnyekkel. Azért a hegyet megcélozunk, szerintem, mert... Hát találtam egy hegyet, ilyen sziklákat, de... Ott például az az egy hegyet látok. Az egész játékban az egyetlen egy nagy hegy. Hát most lehet, hogy nincsenek hülye törzsek. Ez már jó hír nekünk. Na, persze. Ó, de már... Itt tudja leesni, ez a szerencsétlen tudja meghalni amúgy. Még itt le lehetne csúszni. Mert mindentől megütődik. Ez olyan, mint a... Nem is tudom, milyenek a neve annak eletnek, hogy mindentől megsértődik. Meg kicsit esik, azt megyből megütődik. Nem is fél HP-je. Szedjünk köveket, mert az már kell amúgy. Nagyon szívesen, hogyha itt nem tudnak hazudni, mert amúgy simán előfordulhat. Kidőj, meghalok, hogy elkapnak. Ez mi víz? Ez víz. Anyád. Wow. De rohadt jól néz ki. A víz is amúgy rohadt jól néz ki. Itt megvan rajta, megvan annak a mechanikája, hogy tök jó át lett. Na, kicsit a nap is ma. Úgy látszik, még sincs este. Még örülhetünk neki. Már az ebb is meg lehet fulladni, ne aggódjatok ma. Csak majd nem most, majd nem fogok. Akkor lehet nem is kapok ez a fia fény, mert csak jegesítő. Hol a fogy a hegy? Hol van a hegy? Ja, ott van. Köszöntök, mindjárt ott vagyunk. Nem tudom, én annyira kíváncsi vagyok rá, hogy ott mi lehet, ki tudja. Mi?
Most azt akarta, hogy ne menjek oda, vagy mi? Valamit írt ki. Mi van? X boy into game, check back on. What the fuck? Ja, le van az egész pálya védve. Ez hülye. De most miért mehetek vissza, ahol vagyok? Hát akkor úgy látszik, hogy nem lehet elmenni, vagy nem tudom. Érdekes. Vagy már túl messzi vagyok a házamtól, ez az a baj a játéknak. Jaj, ott van egy homokos terület, akkor elmegyünk oda. Érdekes. Hát elég semmit találtam szinte. Ez elég érdekes ez a játék. Hát nem tudom. Azért megvan annak is a verzió, hogyha valami verzió kijön, akkor új dolgok kerülnek bele, meg ilyenek. Például nem tudom, mi ez a legrégibb, az 1.0.11-es. Én ezt töltöttem, nem tudom miért. Nem is akarom többit, mert nekem ez is elég szerintem. Nem tudom, én nem tudom, hogy miből lesz hát, mint a hegyre, vagy valami izék vannak, nagy szörnyek, vagy mi. Előfordult. Csak mindjárt beestődik, azt de olyan gyorsan, hogy helyre mennek a pályának is. Most mit izészik rá azon a szemem, hogy semmi baj nincs még. X falling are not away the bullying of game check back on. Lehet, hogy majd az a következő pálya, lehet, hogy a következő verzióban jön ki az a rész. Nem tudom. Én mászt is megnéztem, beszorok. Nem tudom. Hát... akkor elég kicsi a játéknak a pályája szó szerint, akkor mi értelme van akkor az egésznek? Hát csak ennyit lehet menni benne. Az a kis domnak semmi értelme nincs akkor. Ó, akkor az izgalmas, mit nem mondjuk. Ó, ott van valami tábor. Ja, valami ott van. Akkor azt megnézzük meg. Én vissza azt mondom, hogy nagyobb lesz a terület. És este nyíve persze. Még most megnézzük az iszkát is. Itt is van még éve, mi ez? Hát én eléggé gyökezem most adálkozni, mi az már, hogy izé nem lehet tovább menni. Hát miért csinálták meg az egészet, az csak logikusak van. Ezért ez még csak, majdnem ez inkább csak az alfa demója játéknak. Hát neki próbálni szerintem elég lenne egy videóban, hogy ez a játék ez, mint én végig, nem is, lehet, is tudom, hogy ezt végig lehetne vinni ezt a játékot amúgy. Hogy mentetne a gyereket, meg ilyenek, ez érdekes. Ez eléggé folyatékosság így. Anyádat megijedtem a hülye széktől. Tele van székekkel, meg dobozokkal. Ne hittem azt, mi ez? Mi ez? Hülye, mit ettem meg? Valami retket megettem, azt behalucináltam. Na, nézd meg azt a tábort, azt befejezik a videót szerintem. Hát nem tényleg nem vagyok lepődve az, hogy én ezt tényleg azt mondom, hogy sok minden van benne, új, vannak benne szörnyek, hát úgy látszik, hogy akkor még csak ez a... ez nem a teljes rezó a játéknak. Hát nem érek oda majd ilyen tempóval. Hát már mindjárt beestődik ilyen tempóval, de se érek. De baszki, de sötét itt most jó megfog, nem eszek semmit meg többet. Na, fasza. Nem is látok semmit se. Ti se láttak, fogadjunk. Be is fejezzük itt szemben a gyerekek, nem is tudom, hogy ezt most folytassam így, hogy hát azért rákeresek, hogy itt most hogy lehet megoldani azt, hogy kivinni a játékot, mert akkor ha ki lehet mégis vinni ezt a játékot, akkor lehet arra törekszek most, hogy kivigyem, megcsináljam, megszerzem a gyereket, meg ilyenek. Itt nem lehet kalandozni, ilyen kis pályán szerintem, amit rákeresek majd. Azért biztos folytatni fogom, vagy az lesz, hogy nem lesz több része,
vagy ez lesz, hogy megkivisztom a játékot, azaz megmentem a gyereket valahogy, mert már szinte majdnem mindent megcsináltam, mondjuk csapdákat, meg éneket lehetne építgetni, csak mindegy, majd meglátjuk, ti is tudjátok lezítni, ti hogy akarjátok, mert ti rátok is kíváncsi lennék. De tesz ez a videó lájkölt, és akkor a következő Forest Idomban, sziasztok!